a csoportot vezetjük, egyik vezetők. And we have our 2 children with us. You saw them maybe running around before. És 2 kislányunk van, akik esetleg láthatjuk, hogy itt szaladgálnak. And we have 8 others with us from Holland, from Northern Ireland, and from Belgium. És még rajtunk kívül még 8-an vannak Belgiumból, Hollandiából és Észak-Írországból. Now, and we've been here in Hungary, in Budapest for almost 3 weeks now. És Budapesten majdnem 3 hete vagyunk itt. And we're doing ministry here in the city and lots of different things. És nagyon sokféle különböző szolgálatot csináltunk eddig itt a városban. We're doing evangelism on the street, sharing with people about Jesus. Az utcán csinálunk utcai missziót, emberekkel evangelizációt, emberekkel mesélünk Jézusról. We've connected with Hannah and Val and helping to serve with the youth ministry here at the church. És összehoztuk őket ez a gyülekezettel, hogy tegnap délelőtt itt a fiataloknak szerveztünk egy kis programot. And some of the team, not all of them were here yesterday, but some were here yesterday and had a really great time with the teenagers. És azt hiszem 2-en vannak itt ma, akik tegnap is foglalkoztak a gyerekekkel, és nagyon élvezték, nagyon jó időt töltöttek együtt. Some of the others who were here yesterday are this morning helping out the Salvation Army with the feeding, with the lunch actually. És a csoportban mások pedig az üdvösséggel vannak éppen, akik segítenek ételt kiosztani. So we've just really enjoyed our time here in Budapest. Nagyon élvezzük itt az időnket, és örülünk, hogy az Urat itt tudjuk szolgálni. And I've loved just being able to share and minister in the city. Egyszerűen szolgáljunk, és emberek fele mutassuk. From here we go on to Serbia and then to Romania as well. Innen tovább megyünk Szerbiába, és utána pedig még Romániába is. And yeah, we do it. For myself, I've been leading this outreach. Én vezettem ugye ezt a missziós utat idáig. And it's the first time for me taking my family with me in doing an outreach. És az első alkalom, hogy a családomat is hozom magammal, és együtt csináljuk ezt az egész missziós utat. And it's not always easy. És nem mindig egyszerű. But it's an incredible privilege to be able to have my family and do ministry together with my family. De nagyon nagy előny és megtiszteltetés, hogy a családom is itt lehet velem, és hogy együtt szolgálhatjuk az Urat, és együtt csinálhatjuk ezt az egész utat. Since having kids in the last few years, I've thought back many times to my childhood and my parents. Miért a gyermekeim vannak, azóta sokszor visszagondoltam arra az időre, amikor én voltam gyerek, és a szüleim, amikor még együtt voltunk. I grew up in a Christian family. My dad was a pastor at a church. De egy keresztény otthonban nőttem fel, az apukám egy lelkipásztor volt egy gyülekezetben. And so from a young age, I was taken along to the church, of course, to Sunday school and all those great things. Kiskoromtól fogva gyülekezetben nőttem fel, ugye, ahogy sok gyerek itten mentem vasárnap iskolára, és így növekedtem a gyülekezetben. And I'm so grateful for my upbringing in the church, for how I was raised up and taken to church as well. És annyira hálás vagyok Istennek, hogy ahogy növekedhettem a gyülekezetben, hogy ez mekkora előny és privilég. One of the team members was also talking about a scripture, Deuteronomy 6. Valaki ezelőtt beszélt Mózes 5. könyvéből. Deuteronomy 6 verse 5. 6. rész 5. verstől. Mózes 5. könyve 6. rész 5-től. It says, "Love the Lord your God with all of your heart." From verse 6 is, "These commandments that I give you today are to be upon your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home, when you walk along the road, when you lie down, and when you get up." A 6. és a 7. vers, 6. részben. Maradjanak a szívedben azok az igék, amelyeket ma parancsolok neked. Ismételgesd azokat fiaid előtt, és beszélj azokról, akár a házadban vagy, akár úton jársz, akár lefekszel, akár fölkelsz. I feel like I'm a living testimony myself of the blessing of a Christian heritage. Szóval úgy érzem, hogy ez mekkora előny, és mennyire áldottnak érzem magam, hogy ugye felnőhettem úgymond a gyülekezetben, és továbbadhatom ezt, és egy
élő példanőket, élő bizonyságtétel, amit továbbadhatok másoknak. Since I've been doing ministry now with Youth with a Mission for the last 10 years now. És ezzel a szervezettel az utóbbi 10 évben együtt dolgozom, együtt szolgálok velük. And I realized that I can really stand on the shoulders of my parents. És meg azt vettem észre, hogy a szüleimnek a vállán állhatok. And on the foundation that they laid in my life, in my young days, in my teenage years. És amit látok, azokat a dolgokat, azokat a köveket, amiket felépítettek, vagy amiket tanítottak engem a szüleim, azokon állhatok, és and everything that I learned going to church and Sunday school. Mindent, amit tanultam az idő alatt, mire a gyülekezetbe jártam, vasárnapi iskolába jártam, fiatal csoportba. But of course I didn't always enjoy it as a teenager, that's honest. És persze az is benne van, hogy mint tínédzser is nem mindig élveztem ezt az egészet. Sometimes, one particular thing I remember, we would, as teenagers, we would go along for caroling, singing songs on Easter. Eszembe jut egy példa, amikor fiatal tínédzser voltam, akkor azt szoktuk csinálni, hogy húsvét időben megyünk házról házra, helyről helyre, és éneklünk dalokat. 6 o'clock Sunday morning to the old people's home. Vasárnap reggel 6 óra megyünk az öreg otthonba. And sing Easter songs. És húsvéti dalokat éneklünk. There were moments where I didn't enjoy that. Voltak időszakok, mikor egyáltalán nem élveztem. But I love how my parents involved me in the ministry. Ez nagyon tetszett, hogy a szüleim mégis belefontak engem ebbe a szolgálatba. They didn't keep me separate. Nem tartottak engem külön, különítettek el. I believe it provided a foundation for me to also be released in ministry myself. Úgy érzem, hogy tényleg egy alapot előkészítették nekem az utat, hogy később én is a szolgálatban, a misszióban dolgozhassak. And now I realize myself, as I have children, that children are a blessing from the Lord. És tényleg, ahogy most nekem is gyermekeim vannak, úgy észreveszem, hogy a gyerekek tényleg áldások Istentől. I love how you bless the children here. That was so wonderful. Annyira tetszett nekem, ahogy itt megáldjátok a gyerekeket, hogy mindenki előre jön és mindenkiért imádkoztok. I love seeing the little children sitting in the service. Annyira látom ilyen kis gyerekeket, ahogy ők is énekelnek a dicsőítés alatt. And I've just been so, privileged to be able to be here this morning and to be a part of this. Tényleg annyira előnek, áldásnak érzem, hogy itt lehettem a reggel és tagja lehettem ennek. Continue on with what you're doing. Folytassátok azt, amit eddig elkezdtetek. Köszönöm.